a zavarkeltést. Remélem zavarok. Ez a szlogen már sokkal-sokkal ismerősebb. És akkor nyúljunk bele a humor bombonierbe. Két pasas piázik az Empire State Building tetején. Jól be vannak már állítva. Az egyik azt mondja, figyelj, hát egy ilyet minden részek tud, figyú. Kimegy, körberepüli az Empire State Buildinget, visszaül. Azt mondja, figyelj, hát én is itt én is megpróbálom ezt a figyelj, nehogy már. Kirepül, lezuhan, szörnyet hal. Megszólal a bartender. Hú, de bunkó ez a Superman, amikor be van nyomva. Hogy ugat a roma kutyája? Ha-vau! Hölgyeim és uraim, valamikor magam is sokat buszoztam Európában, most már úgy gondolom, hogy így inkább az 50-hez közelebb, mint a 40-től távol, talán felhagynék ebben a szokással. Hát, hogy az emberből hogy tud előjönni az állat. Görögországba mentünk, reggel én gyorsan 2 termelői sört be is döntöttem, hogy jól tudjak aludni. Egy óra múlva felnézek, Dabas és Bugyi térségében, rombolunk a homokbuckákon keresztül. Hát kiderült, hogy azért, hogy ezt a 800 forintos, vagy nem tudom, 1500 forintos autópálya díjat megspórolják, plusz 3 órát szambáztunk a nagy magyar Alföldön, illetve a homokbuckák dzsungelében, ha szabad ebben a képzavarral élnem. Legutóbb, unokaöcsém nyomásának engedve, befizettünk Carnevale, búcsú a hústól, a Velence non-stop. Én reménykedtem, hogy Velencébe se áll meg, de ez azért a végére bejött, Velence non-stop. Ugye ez a non-stop olyan erénynek tűnik, na mindegy. Hát ez egy ilyen Bucitursz, Jenci Reisen, Kovács Géza Travel, ismerjük ezt a dolgot. Este a keletébe így szomizunk 40-en. Volt egy pasas, akin már, mint a tojásgránátok, így 2 húzamba a dobozos sör így föl volt rakva, és mindig volt egy a kezébe, csak más. Akkor egy pasas, azt nem értettem, hogy mindig így rodemba nyomja, így gondolkodik, majd a következőt látom, hogy innen kinyúl egy gumicső. Kövessük a kijelölt irányt, és állt egy ilyen kannával. Tehát ők gyakorlatilag már, megvan vizuálisan, Szali? És nem értettem, szegény ember, mondom, rákos vagy beteg, mert mindig az arca ilyen kicsit, hogy be volt esve. És akkor megnéztük, hogy mindez egy gumicső okozza, ugye, amely egy ilyen kannás borban végződött, tehát ott már gyakorlatilag a zuhogó esőbe, a keleti pályaudvar parkolójában este 7 órakor full karneváli volt a hangulat. Tőlünk néhány lépésre volt egy busz, amelynek már 20 évvel ezelőtt sem lehetett volna vizsgát adni, a zöld kártyáról nem is beszélve. Én erősen reméltem, hogy nem avval fogunk utazni, és már is így könnyelműen fantáziálni kezdtem, hogy feltűnik majd egy zsírúj neoplán, amelyben még a szerelőszalagon dolgozó német munkások néhány kenőmája szendvicst és némi sört is benne felejtettek. Hát kérem szépen, föl kellett szállnunk a dologra, jól van. Na most ilyenkor a magyar ember, hát esti útnál 2 dolog van, hevült ágyazás, tehát a reggeli utaknál ugye volt a idegenvezető, hozzá vagyok szokva, Engels tér, ugye akkor így hívták az Erzsébet teret, reggel fél 6-kor van az indulás, már párás az összes ablak, és mindenkinek a szájába egy darab rántott csirke. Ez a... Na most kérem szépen, változott a helyzet, az esti utaknál, ezt nem is tudom, hogy lehet csinálni. Vannak a rutinosak, tehát változott a helyzet, most már a cihából kikapott paplant, így terítés szét, rögtön 3 ülésen egyre fizetett be, nem érdekes. Akkor van ilyen vietnámi kerékpár belsőből kialakított aranyérvédő, akkor pneumatikus nyakvédő, felfújható buci-maci fotel, a másik már nyomja a fekvő gumimatracot, teljesen hihetetlen, és közben esznek. Na most hiába itt modern táplálkozástudomány, fasírt. A fasítban jó, hogy büdös, viszont nem áll el, illetve morzsálódik. Magunk ilyen jutúros paprikás szalámi szendvicset készítettünk, egy 40 darabot. Beülünk, just is előm telepedik a Terminátor kolléga, és azonnal így az ülést hátra engedi. Hátul viszont a kannás rögtön a térdét benyomja a hátsó ülésbe, és így hátra néz, azt mondja, akkor nem látom a videót.
Mondom, én sem látom a videót, mert ez már egy kalózkazetta, a kalóz változatának volt a kalóz másolata, egy full egyfejes videó, ilyen Terminátor 6. Na, ezek után megjelent a sofőr, gépkocsi vezető, aki a berakodásnál így állt. Tehát én azért annak idején én sem szerettem ródolni, de legalább ugye teszünk egy gesztust, ugye? Tudjuk, hogy elejti, már nem fogunk odaérni, de mégis, tehát ugye, úgyis az utas rakja be, ugye nekem 4 kézláb be kellett másznom, de mindig, ez mindig úgy van, én nem szeretek kofferrel utazni, nekem mindig legbelülre kerül a sportszatyrom, és azonnal 6 darab legnagyobb koffert rögtön rányomják, ugye, hogy a termosznak esélyese legyen a túlélésre, ahogy Máté Krisztina mondaná a Fókuszban. Na elég az hozzá, előtte vajszél, gépkocsi vezető, hát úgy nézett ki, mint Mussolini egy kicsit fittebb kiadásban, tehát nem amikor Otto Skorzeny elrabolta, hanem még így a fasizmus hajnalán, ha lehet mondani. Mi konspiratív okokból csak Gyöngyinek neveztük. Ahogy elindulunk, Gyöngyi megkezdte a terrorizálást. Azt mondja, a tablettás WC, nem is kellett kakilnom, tehát föl sem merül, ha nem hozza szóba. De abban a pillanatban, hogy ő közölte, ilyen elkeskenyett szájjal, mint Mengele a rámpán, közölte, hogy a kakit csak végső esetben, tehát de facto befosás. Na most ettől a terrordumától, én mondom, hangsúlyozom, én reggel tényleg leteszem 2 turnusba az anyagot egy kávéval, tehát én általában fegyelmezett ember vagyok, a második csokit a kávé hozzá, meg nem érdekes, tessék csöndben maradni. Tehát ha ő nem hozta volna szóba, de így már ilyen ánusztályi bizsergés jelentkezett, hogy tulajdonképpen kakilhatnánk is. Na most akkor azt látom, hogy az előrelátó Boros kolléga, egy hátra sandítók, oda kerül egy másik marmonkannak. Mondom, ez rutinos utazó, nem akartam elhinni. És látom, hogy köti be a katétert. Egyikkel szopi be, katéterren nyomatja ki a masszát. Na most ezek után egy 2 méter 4 centis fiatalember a másik oldalon végigfekszik, és a lábát az ölembe helyezi, ilyen 45-ösen. Rajtam a terrorista, mögöttem a szopi ember, videó, nem tudunk aludni, és Mussolini szórja a poénokat. Tehát lezajlott ez a klozet ügy, azt mondja, annyira nem non-stop, mert 2-szer megállunk, de akkor megállunk. Akkor pisál. 2-szer megállunk, kávézik, pisál. Na most a pisilés kávézás az úgy választódott meg, hogy pont amikor egy picit az édes álom úgy már, nem azt mondom, hogy szárnyaltunk, de úgy, amikor úgy emelkedtünk volna. Én ilyen orcsipesszel dolgoztam, mert aztán beindultak hátul a marmonos brunyál oldalt. Ja, és azt látom, amikor megyünk egy Terminátor, nem tudom, 23-at végignézzük 42-szer, hogy így lerúgja a kis lábát, de még mindig az ölembe. Mondom, édesbe is hintőporozom, vagy nem tudom, mit csináljuk. Szóval egyszerűen dráma. Hajnali 4 órakor stentori ordítás, tehát egyszerűen Adolf Hitler a Nürnbergi pártnapon, tehát ilyen hanggal. Leszáll, pisál, cappuccino! Egyiket se kellett, tehát semmi. Mert tényleg reggel 4-kor semmi igényem nincs ezekre a dolgokra, de nem mertem, szóval így és láttam, ja, és az nagyon rajta volt a burráján, azt a tévés köcsök, a megszopottál. Nehogy már azt higgyed, előjogok vannak, érted, mert te ott játszod az agyadat. Hajnali 6-kor megérkezünk a nagy parkolóba Velencébe. Mondták, hogy mellesleg van egy karnevál is. De erről sosem mesélt. Nem érdekes. Manus így körülnéz. Kidogom a kis ujjama, bejósol 18 fok helyett. -2. Ezt még a TAV se bírja. Te dráma, ilyen zegernyés, korbácsoló, szél, minden, eláll a rőzse. Semmi kedvem nem volt kimenni. Senki a parkolóba, egész távol a Mezőcsáti Termelőszövetkezetnek egy 10 éve ott lévő Ikarus busza, amit azóta büfévé alakítottak. Mussolini így a zsebkendőjével így megtöröl egy pici párat így a homlokán, így dobol egyet a volánon, azt mondja, benn vagyunk az első 10-ben. És láttam a fején, hogy már legszívesebben indulna vissza, ha lehet pisilés nélkül.
Azért esett csorba a büszkeségem, mert ez sokkal lájtosabb taps volt, mint amit Sanyi tud kapni. Tudom, a hölgyeket elbájoltam, a férfiak pedig nyilván egyből féltékenyek lettek. Vannak emberek, akiknek nem lehet bemesélni, hogy esélytelenek. Én is ilyen vagyok. Szóval jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! A nagyszerű Fábry Sándor takarítónője következik, aki mindent tud a showmesterről, és aki előtt nincs is titok, aki számára a showman magánélete egy nyitott könyv, és bárhol, bárkinek idéz ebből. Fogadják szeretettel Ilonkát! Jó napot! Meg. Ó, hát nem szoktak nekem, nem vagyok én püspök, Lacika. Hihetetlent hibáztam. Parancsolj, Milonka néni, fáradjon, üljön le abba. Na de hol van a mi Sándorunk? Sándor elakadt, dugóban van, vagy dug, vagy nem emlékszem, valami ilyesmi telefonát. Tessék parancsolni akkor. Magának is így jár az esze erre a sorra? Tök erre az egyetlenre. Mert az övé is. Igen, Sándortól eltérő. Övé is, meg a publikumája. Tessék oda leülni. Azok is csak mindig ezen jár az eszük. Tessék oda leülni, kérem. Nem, mit evett itt? Le van morzsálva már a székje. Az még nem ért végig, amit te. Tessék oda leírni, nagyon szépen kérem. Moppom nélkül egy lépésre teszek. Na. Mit lehet tudni? Nem ültem 50 éve, de most fogok. Hát nincs nekem az ilyesmire időm, Lacika. Az hogy került maga ide? Miért? Mi a baj velem? Nem szeret? Hát semmilyen. Már a heti hetesbe se értem, hogy hogyan került bele ezzel az ábrázattal. Hát nincsen ott valami fajta ellenőrző bizottság, vagy én nem tudom, most már a tévében mindenki szerepelhet. Sokkal érdekesebb így. Ez olyan dolog, mint a sok barátnő. Ezzel a fejjel, ez egy külön dolog. Szóval, ja, sok barátnője van, Lacika. Ezzel na hoztam magának egy kis tepertős pogácsát, mert műzlivel nem lehetne egy barátnét pergetni. Nem mernék. Oda rendes reggeli kell, tojásonkkal, nem fog az így menni. Ilonka néni, én miért nem vagyok jó? Rendesen, nélkül a barátnőit látni. Hát csak azt akartam, már legyen egy kis tartása, Lacika. Mi a baja velem? Mi a baja velem, Ilonka magával, néni? Lacika, semmi, elbeszélgetek én magával, és hogyha ez a másik a dugóban van, vagy dug, vagy mit csinál, vagy én nem tudom. Én nem fogom inzultálni. Én nem bírok ezen a Sándoron kiigazodni. Ja. Szóval, na? Sándor, nincs itt, beszélgessünk önről. Jó? Meséljen egy kicsit magáról. Egy kis ecettel nem kéne már ezt az asztalt átdörgölni. Nem. Meséljenek. Veszik ezeket a modern izéket, meg minden újságpapírecet. Úgy hallottam, babonás. Nem vagyok hajlandó erre reagálni. Én? Hát csak egy kicsit vagyok babonás, horgyulával álmodni nem jó. Azt így a hátam mögé dobok egy marék földet, hát csak ezt tudom. Meg ilyen új szokások is vannak, hát most már, hogy mit tudom én, van van egy kis szőlőm. Járok oda, kötözgetek, permetelgetek, meg minden, aztán... Azt hallottam, elég az hozzá, szőlőben van nekem egy madárijesztőm, azt Tocsik Márta születésnapján kitesszük a kerítésre. Ha másnapra tele lesz a zsebe, bevesszük. Ez még nem fordult elő. Különben megelégetjük, úgyhogy így minden évben hát mondjuk újat kell csinálni. Én nekem nem csak takarítási, én mindenes vagyok a Sándor körül. Én mosom a gatyáját, elhárítom a bulvársajtot, most már újabban nyilatkozok is. Igen, de a magánéletje, Lacika, az tabu neki. Az tabu. De kellene róla mégiscsak beszélni. Ha beszél otthon a Sándor? Úgy értem sokat? Hát magába. Magába beszél? Magába, az már gyerekkora óta így volt. És elmondja Ilonka néninek az egész műsorát? Vagy szokott énekelni? Hát reggel, néha mondja. Hát az szokott a fürdőkádba erősen. Milyen? Ott szokott, hát különbözőeket, én nem tudom, az én Lajosom, akivel most így együtt vagyunk, nem esküdtünk meg, csak így vadasan vagyunk, mert hát az ember mégse szeret egyedül lenni, mert 4 éve temettük Bélámat. Nagyon szép temetés volt, ökumenikus. Ott volt még a pártitkár, meg a tanácselnök is. Annyira ökumenikus volt. Ott volt az Esperes úr, az evangélikus, a református tisztelendő, meg még egy rabbit is hívtunk, hogy teljes legyen, hát egy zsidó rabbit, azt is elhívtuk, hogy teljesen ökumenikus legyen. Sándor életművében én elég jó vagyok, a diszkréten vonalkódos alsónadrág az nekem valahogy úgy megmaradt. Nehéz ezeket mosni? Jaj, hát régebben még hát nem voltunk, most már tényleg, hát ugye már nagyon régóta vagyok náluk. Ugye régebben szégyen lett. Úgyhogy azon kaptam, hogy mielőtt készíteném be a fehér programot, nézzem, alsó kicsit nedves. Hát látom, beles kell előre, kicsit nem szoktam. Nem szoktam, de az embernek mégis informálódva kell lenni. Postát kicsit átfutom, mégis tudjuk, érted, mi újságban. Az azt szokta, előre körömkefével egy kicsit megtisztogatta, mert előttem restellette.
Na, de most már más intimitást én nem mesélnék. Jó. Inkább azt mondom, hogy hogyan ismerkedtünk meg Lajossal. Hogyan? Hát Lajos 82 éves. Ebben hozzám valós nájdig ember, illetményföldje van, minden, jó nyugdíja, karaokés. Tudja mi ez? Hát így fogjuk egymás kezét, pattogat őz, van neki hozzá a zenei alapot, van egy ilyen kis magnója, azt fölköti, van neki egy ilyen dongomotoros kerékpárja, abban érkezik ki Arkabárba. Azt a nadrágján meg mindig rajta hagyja az asztalcsipeszt. Azt mindig leveszem, hát ez a maximum. Amit hát így elérhetünk, és akkor így együtt énekelgetünk, hogy ha elindul a vonat, az állomás meg itt marad. Mi ezeket szeretjük, amit értünk. Mit gyűjt? Megmondjam? Ilyen kis cédulákat gyűjtök. Van Mi már van 2 rá? befőttes üveggel, az van rájuk írva Magyar Nemzeti Bank. Hát én azt szeretem így. Szegény Lajosom azt mondja, azt szeretem, ha a pénz a tökömet feszíti. Kilónka néni, köszönöm szépen. Következő vendégem az erő csávó a haveroknak, csak tüdő. Fogadják szeretettel Bódi Lajos! Szervusz! Szevasz, várjál csak, először vagyok a tévébe. Igen. Hello, Mutter. Oda. Tudod most? Igen. Abba? Oda, abba bele. Hello, Mutter. Na, Üzenet? hát ő azt mondta, börtönbe jutok, azt itt vagyok a tévében. Foglalj el. Forgandó. És elmondanám még, hogy minden ittát szeretettel köszöntök. Valamennyi élettársamat ittának hívták, 17 darab volt eddig. Foglalj helyet. Még azt is ittának hívták, amelyik nem itta. Ez ne tévesszem meg. 17? Hát 17, hát mi? Hát te, neked egyszerre van, hát hadd nem Igen, mondjam. foglalj helyet nyugodtan, Hadd köszönöm. nem mondjam. Szóval. Várjál, körülnéznek. Érted? Milyen műsor megyen még itt? Sóder. Baró. Te is büfé? Büfé is van. Büfé van, meg Utána kis lehet. büféjel rám jött egy kis büfögés. Ma izébe voltam, érted? Tehát tiszta vagyok különben, reggel dobok egy kis szemeset, és utána egy kis sertésén fölint, érted? Köpködőből jött? Múltkor azt mondja Csóka, Igen. azt mondja Tüdő, beszólsz nekem? Érted? Hát mondom, ide figyeljél, atyak. Nekem se szól senki se be, én se szólok be senkinek se. Érted vagyok? Ja, te ezt nem érted egy olyan. Nem, egy szót sem értettem el. Hát, hogy elnézem ezt a te tornából felmentett figurádat. Véres dráma. Na kérdezi a életről, érted? Adjuk Rendben. ennek a műsornak egy Honnan kis jöttél? élettömlesztést, érted? Honnan jöttél? A köpködőből. Hát ottan vagyok, érted? melegen. Vendéglátóipari helyiség? Vagy? Hát érted, nem vagy otthon, azt mégse vagy a családod körébe. Nincs jelentősége. Mit szoktatok csinálni? Hát leítasodunk. Én konkrétan nem érted, mert én fitnesszelek, érted? Én Még csak, mást? Nekem csak ez a energy drink, érted? Ez megy, meg este 3-4 feles és egy olyan 10-12 sör. Még. Érted? A sör az tele van D-vitaminnal, érted? Szóval az nem számít, és azt én másnap legyurom, érted? Szóval azt hoblokból gyöngyözök, érted? Rekordkísérletre törsz, én úgy tudom. Azért hívnak engem Tüdőnek, mert hosszan tudok beszélni. Érted? Szóval bírom, érted, kajakra szuflával, és most állítólag van ez a könyv, érted? Ilyen rekordok, vagy gyere velünk, ugorj velünk, vagy ilyen sör is van, érted? Guinness. Azaz, Guinness Book of Records. Na ez az. Honnan tudtad ezt? Az egylevegős távvakerálásba indulnák, érted? Igen. És jön a bizottság, érted? Stopperral, minden ott frankó, fölveszik videóra, minden megyen a vakítás, érted? Jön egy ilyen hitelesítő bizottság, érted? Azok előtt fókényét szerepelni. Mennyi? Csak azt mondják, érted, hogy szotyolázni nem lehet. Hát én meg úgy bírom, érted? Tehát én beteszek ide egy fél pohár szotyolát, és akkor itt meg, mint a Maxim rendszerű gépuskának, érted? A izéje, tudod, a töltényhüvelye, érted? Én nyomatom ki a szotyéját, érted? Te olyan sztorim volt különben, érted? Itt a Petne házi sarkán van ez a izé, ez a boltbarátság bistró különben, ez a köpködő, lejárunk, érted? Hát este lemegyek, mondom, megiszok valamit, érted? Ilyen kockafej, érted, jön elém, érted? Hát mondom, peknire megütlek, hát ne szórakozzál, köszönjél, érted? Hát mondom, átmennék itt az úton, aztán nem lehet. Azt mondja, izé van filmforgatás, érted?
Ez a Brad Pitt meg a csávó. Képzeld el te. Vele volt a nagybak. Hát mondom, átlépünk a izén, érted? Átmentünk Rodolfóba, átkigyoztunk, érted, mint korábban a védelmi soron, érted? És a izén nagybak hozta a nőjét is, érted? Az is itt a. Érted? És ez a Brad Pitt, érted? Ez angol nyelven, érted? Beszól a csajnak, érted? Hogy hello, lenne egy kis meló, érted? Vagy valami ilyen. Mert a nagybak pekniből kiütötte a csávot, érted? Padlót fogott először a Brad Pittet, utána meg Robert Redfordot. Érted? Tudod, mi volt ez? A nagybak nem jár moziba, nem ismerte őket fel. Beszéljük már át. Na kérdezni valamit, nem nagyon bész egy ideje már ezt akarom, igen. Jó, akkor kibontakozom. Heti hetesben is olyan mat vagy, érted, néznek ottan. El is nyomnak ott tégedet. Téged is elnyomtak. Mit csinálsz? Mi vagy te itten? Ezt a tornacipőt, ha megmagyaráznád. Hát mit csodát? Meg az izegős nadrágot, meg a pólót, annak mintáját, ha lenne. Hát te érted, hát ezt Ho Chi Minh városba érted. Gondos kezek válogatják, érted, és ráteszik azt a jelet, ami különben néhány világmárka is. De hogy lehet ezt így összeválogatni, már megbocsánszom? Hát most mi van? Hát a zsírúj nadrágban rajtam már, most mit? A zsírt azt látom, de hol úgy? Adjál már, szőrös súly, hát mit csodát, vészpergető, ne szórakozzál. Igen? Hát de most minden neked a gond problémád. Kívül belül pisik. Hát most ebben meg úgy néznek ki, mint egy esperes. Hát miért érted? Ilyen kis tengerész nézd meg ki, érted, mint egy amerikai bibliaügynök. Hát mit? Hát komolyan, most érted, most ide figyelj, érted, a Szerkó miért beszólsz én, te nekem érted? Nem szólok be. Ne szóljál be. Plüsmaci gyűjtemény. Jó, megfoglak én tégedet. Nem, a plüsmaci gyűjteményedről szeretnék beszélni. Nehogy fölprovokáljál. Nem. Beszélgessünk a plüsmaci gyűjteményedről. Hát volt egy élő plüsmacim. Igen? Ennyi. Mit csináltál? Mit gyűjtesz még ezen kívül? Barbie babákat, vagy mit? Csajokat? Te, ilyeneket szoktatok itt kérdezni a csákoktól, akik ide... Ez itt tényleg ezt érdekli a népeket? Szóval most komolyan mondta, érted? Nem biztos vagyok, de ha mondjuk nyomnál 30-at fekve, az jobban érdekelni. Megteszed? 30-at fekve egy kézen? Légy szíves. Hát ne szórakozzál. Igen? Hölgyeim és uraim, egy kis biztatást kérünk szépen. Azért. Hello, itt a... Jövök. Igen, gratulálunk. Isten ilyen főzet itt a... Felcsillant a lányok szeme. Reggel még a bőrdébe berakja a hideg tömbös fagyott pacalt, arra még rámegyek. Érted, mert reggeli nélkül nem lehet menni a badiba. Szóval, én úgy tudom, hogy te gyűjtesz bizonyos dolgokat, és mi hoztunk is neked ajándékot. Jaj, hát semmit se, érted, a rendőrkapitányságon is mindig ezt kérdezik. Érted? Igen. Mit gyűjtök? Miket szoktál utcán gyűjteni? Van egy sztárügyvéd, nem érted? Igen. Érted, mindig itt van a telefonszám, érted? Bármit kérdeznek, érted? Hívom őt. Miket szoktál utcán gyűjteni? Nem is érdekel, hogy hívják? Nem. Az már csak habatorgyán. Úgy hívom. Ja. Miket szoktál utcán gyűjteni? Dr. T. Igen. Hát ízében, én megmondom, már volt az életemnek olyan periódusan, macsiket is gyűjtöttem, érted? Egyszer fent tetszelen. Nem vergődöm veled zöldágra, parancsolj, vettünk neked egy autórádiót. De nem vagy informálva 15 évvel ezelőtt, érted? Hát ma már ez nem megy. Hát csókollak. Add az ötös. Köszönöm szépen, igen. Hölgyeim és uraim! Mondták, hogy ide a showba kell ajándékot hozni, érted? Hoztam neked egy fatestápolót, érted? Mert ha magadra vagy utalva az utcán, érted, el vagy veszve. Na csókollak, te vagy. Köszönöm szépen! Meg ott abban a heti hetesben is, érted? Ott megvédheted magad a többi számú, ha leugat, érted? Fekére beütsz nekik egyet, aztán kész, ez a gond probléma. Hölgyeim, köszönjük szépen! Innen ilyet táplálkoznak. Az esti Sóder pillanatokon belül folytatódik a második része itt az RTL Klubban. Vegyen részt élőben az esti Sóder őszi felvételei. Jegyek most korlátozott számban kaphatók a Music Mix jegyirodában és a Vigadó Ticket Centerben. Minden pillanatát élvezem. A műsorokhoz jó szórakozást kíván a Granini a Sióekesztől. Következő vendégem a legnagyobb magyar Murillo szakértő. Fogadják szeretettel Lakatos Vendel.
pótolom. Csókolom a kezét. Hulladások, akkor jött rám, amikor illusztris vendégünket bemutatni szándékoztam. Ő tehát Lakatos Vende. Úgy hívnak, parancsolja. Legyen szíves leülni. Parancsolja. Én látni véltem, hogy ön olyan értő szemekkel méregette a berendezést. Tetszik? Hát így konkrétan nem mondanám. Miért? Az asztalt iparművész. Hát igen. Hát, hogyha az Ib utcában ott hagyod egy kapu alatt, és rendkívül gyorsan elfutol onnan, akkor van szanszod, hogy túladjál rajta. Nincs ez iránt érdeklő néz, most már lemen. És megmondom neked úgy, ahogy van, az absztraktokat kidobtam én is. Kasságot, Mondriánt eladtam. A terasznak a nova burkolatát a Vazareli Viktor tervezte, főtörette papír. Ma nincsen most. Olyan szépen alakul a gyűjteményem, csak Leonardótól a Sziklás Madonna megvan rögtön 3 méretben. Ezt meg is lehet tapsolni. Ezt azért lehet megtapsolni, mert ez a tényvalóság. Lakatos úr. Elmondom neked, Lacika, azért Livingenben, ahol nappal tartózkodunk, a Kandaló felett van egy triptikon. A Tiziano Vecelliónak a munkája. Valami csodálatos, szőkített olajképvárost leveszi. A elsőn aritmetikai Szent József látható favorit versenykerékbáron, amint a rettenetes ellenszélbe közeledik, és a orgánkabátját felfújja neki a húzat. És lényegében egy ilyen Zeppelin léghajóra hajaz. A középsőn szunnyadó szüzmárja, mint megpihen a vöröskő szikla tövébe, steppelt szivacskabátba. De a velencei iskolának ebbe a részletgazdagon detaljírozó modorába lényegét tekintve minden öltés látszik, ott minden teppelés meglátszik. A harmadikon pedig maga Szent Sebestyén látható, miután Tihany kerékpárjával hengerbocskázott egyet a visegrádi pirálisba, és a testébe 24 küllő fúródott kerékpár. És az mutassa az ő rettenetes szenvedéséből fakadó szörnyű mártíromságát. Csodálatos kép. Miért épp a működés? Most kínálták nekem Napóleon gyerekkori koponyáját. És ha igaz, most Amerikából egy ilyen kicsi teperedett asszony felkínálta nekem a Mona Lisa profilból. Az senkinek nincsen meg, azt én megmondom úgy, ahogy tetszik mondani. Én most leszerződtettem a Ripőrónai bácsit. Az él még, Sopron kőhídán dolgozik, és kaukázusi kefirrel tartom életbe. Őtet aztán fogyassza, és festi a csodálatos gépeit. Van kabalája? Volt kabalám, lelőtték. Lelőtték a kurványát. Megmondom, olyan szép születésnap volt. 74 darab 600-as Pullman Mercedes állt a parkolóra. Meg volt 2 rohammentő is, mert nekünk romáknak egy kicsit más a temperamentumunk, mint a gácsóknak. Külföldi terjeszkedésre nem gondolt? Hát most így konkrétan finomítsad. Strasbourg. Lacika, te még csak csiszolódtál, mikor én már kristály voltam. Apám lókupec volt Rákospalotán. Volt egy lovunk, a Manci. Megfogta erős paprikát, megszorította ökölre, be a segélybe. Olyan tüzes ló volt, és magától mindig hazajött. Átszállt a Józsefvárosi pályaudvaron, vett egy szakaszjegyet,
Volt olyan szezon, hogy apám 24-szer adta el. Jöttek a csendőrök, mi van a lóval? Hát mondom, hazagyőttem, most mit csináljak, nem én mondtam neki. Apám olyan erős ember volt. Azt mondja, édesanyám, hogy pókháló van a Szűz Mária felett. Épp ott volt egy csendőr, megemelte félkézzel, és a kakás tollával leszette pókhálót. 6 évet kapott érte. Bizniszeljünk. Jó? Van nekem egy ilyen órám. Hát. Megveszi? Tessék. Jákszóra valaki nekem azt mondja, hogy ez a kezembe volt letagadó. Meg kellene venni. Nem láttak. Elvesztem, nézze, én ezt az órát a kezembe veszem, elvesztem a kreditemet. Ez? Nagyapám órája volt. Tudja, mennyit ér? De ezt a stúdiót megvenném a kislányomnak, Pipszónak. Rendben, a stúdióról megalkozunk. Sajnos az egyik kislányom, Jolánka, olyan méretetlenül csúnyára zégeredett, hogy maszk nélkül járhat a buszójárásra. De az apa mindig szépnek látja a lányát. Volt egy Pipszónk a Petneházi utcában, beraktam őtet. 3 nap alatt lefogytak a törzsvendégek. Most rátettem ilyen szexvonalra. Az az igazság, hogy a legnagyobb fiam, az most tanít New Yorkba. Mit? A Berkeley School of Music-ba cimbálmot. Ő a tanszékvezető. Egyetlen tanítványa van, az meg a legkisebb fiam. Aztán tanítja. Azt még el kell mondanom, volt nekem a édesapámnak a Bérma keresztlánya. Úgy hívták Budakalász Mari. Csodálatos hangja volt neki. Mikor mindenkinek dolgozni kellett, elment a Budakalászi Lemfonóba, az előkészítőbe. Ott végig a műhelyeket kinyitották, hogy hallgassák a csodálatos belkantóját, ami van neki. Itthon nem volt a megélhetősége. Kitántorgott Amerikába. Fölvette a Kalász Mari művésznevet. És 4 év múlva ezt a kislány Maria Callas néven ismerte meg a világ.